Isten, mennyi baromság történt az utóbbi egy hónapban. A hashtag mentsük meg a magyar YouTube-ot szarságtól kezdve egészen a magyar kommentari zsanra idézőjeles haláláig. Igen, jól hallottátok és jól olvastátok. Ravencrox, és a videóban nem utoljára úgy hivatkozik azokra az emberekre, akiket elütött a vonat, hogy azok megdöglöttek. Váltottam, hogy biztos több pénzt akarok. Nem, bazd meg. Tehát, hogy nekem több pénzem volt a véleménynyilvánításból. Sokkal. A legkönnyebb dolog az, hogy fellősz meg egy streamet, és szarod ki a szart a szádon. Valamilyen egészen érdekes dolgot csinált, egy videó címében említett meg engem. A videó nincsen monetizálva, és hogyha valakit zavarnának a jump cutok, az azért van, mert le kellett írnom a gondolataimat. Igen, olyan kicsi. Nerd Hub. Én kivertem. Én nem gondolom, hogy megéri GVM-re megdögle. Amsterdamba nagyban boroskannak kinézeti boroska lett ábrázat.